Isti! Damn, son! Isti sztóra leírásban. Na sziasztok gyerekek, vezetős vlog, szerűség, Robert, szevasz Robikám. Sziasztok. Mindig, egy nagyon vicces, hogy mindig így kezdem, hogy Robert, tehát egy szevasz, és csak így, nem tudom. Úr. Magázódunk. Egyik nagyon rég találkoztunk. 50 éve legalább volt. Nyilván, tehát most így a 50 év, persze. Tehát nyilván most így a videó előtt, tehát nem most csak battam, csak úgy bejegyek, hogy megnyitottam. De nem is tudom mikor már, vagy egy két hete, három? Egy hónapja? Szerintem videóztunk legutóbb, nem? Biatorbágyi? Nem, Pandorf! Pandorfba mentünk utoljára, tényleg? Jó, rég volt. Az már rég volt, nagyon. És igazából annak apropóján gyűltünk össze, hogy a KNTH Bank felvette velünk inkább velem a kapcsolatot, hogy beszélgessünk egy témáról nektek, amiről egyébként nem mondom azt, hogy külön akartam volna csinálni videót így külön, de mindenképpen egyszer kíváncsi lettem volna mások a ti véleményetekre is, illetve a Robiéra is. Azért is mondtam azt, hogy jó, Robival csinálnám akkor meg a dolgot. Igazából elég komplex dolog, inkább arról van szó, hogy például, te például Robi, a bankkártyát, vagy a készpénzt szereted jobban? Tehát egy ilyen kérdés merült fel a KNTH-tól, egy ilyen témát lehetett választanunk, hogy erről beszélgessünk, hogy edukáljunk egy kicsikét titeket, illetve hát magamat, engem is kell úgy leszem észre sokszor edukálni, mert én magam sem bánok túl jól a pénzzel amúgy, de például te kártyát használsz szívesen, vagy készpénzt? Hát az a baj, a készpénz az elég. Elfolyik a kezeim közül az a helyzet. Mert az de a kártya is amúgy, tehát az is hopp. Kártyával azért nem lehet mindenhol fizetni. Meg most meg az olyan, hogy most csak nem fizetek 200 forintot kártyáról meg. Én képes vagyok, nem? Jó, hát nyilván, hogyha szükség, aki megkívánja. De szóval azért mondom, meg most nyilván az van, hogy 20-as kihúzok a zsebemből, hello, és akkor vége, vagy elhagyom a kártyám, és azonnal letiltatom, és akkor érted. Tehát azért biztonságosabb a kártya szerintem. Hát egyébként én is erre akartam. Készhez állok most már, annyi oda érinted, azt hello, ki van fizetve. Nincsen visszajáró, nincsen apró, meg izé, az nekiképpen hangzott, de hogy... Tehát nincs az, hogy jaj, hova rakom, meg izé, meg csörög, meg minden. Igen, viszont én... jobban szeretem a bankkártyát. Én is jobban szeretem, viszont te, hogy te jól is mondtad, annyira kellemetlen maga az, hogy nem tudsz mindenhol még kártyával fizetni. Tehát mit tudom én, hogyha bemész egy ilyen kisebb valami boltba, tényleg valami kisebb boltba, simán benne vagy, igen, nem meg fizetni. Ezek a street foodosok bőle. Most igen. Már jöttem, aztán igen. Így most. Ja, street foodok, mit tettél? Ilyen chicken burger. Holy shit, igen, melyik Robi amúgy egy 80 km-es túrán van túl, bizigével. Igen, a lábamban már van egy olyan. És így... Hát egy görcs, meg inkább. Begörcsölt. És tehát akkor igazából te is inkább kártya. És így amúgy te kapsz még zsebpénzt, nem? Igen. Na hála most, a jó Isten. Igen, na most mondanám először én mindenkinek, mert van a néző között is olyan ember, aki ki van akadva itt-ott, hogy valaki zsebpénzt kap, stb. Ez így működik, gyerekek. Tehát hogyha nektek is lesz gyereketek, és megtehetitek, már pedig az Isten segítse azt, hogy megtehessétek, fogtok adni a gyereknek zsebpénzt, ennyi. Akinek gyereket, tehát most mondanám, hogy ezzel jár, de most... Meg oké, hogy de ezzel mondjuk, jár, nem, igen, nem mondom, igen, de ezzel is jár, ha meg nincs a pénzed, biztos megkapod valami más formájában, tehát hogy igen, nyilván akkor, egy igen, gyerekre költeni kell, tehát hogy... És én úgy tudom egyébként, hogy nálad az már úgy működik, hogy te már te utalva kapod. Nálam az a vicces, hogy szerintem pont én vagyok az első széria, úgymond, aki már így ez már a bankkártyás... Már korosztály széria? Igen. Tehát születésnapomra kaptam bankkártyát, úgymond. Uh-huh. És akkor meg emlékszem, hogy olyan szinten újdonság volt, hogy a pénztáros így furán nézett. Tehát mondjuk 14 voltam, kinéztem kb. 10-nek, és akkor így kérdezték, hogy ki ez a kártya. Aha. Hát mondom, az enyém. Oh, az badass. És igazából erre vagyok még kíváncsi, gyerek, hogy nálatok is ez így van amúgy, vagy, mert nem hiszem, hogy csak nálad szerintem van ez. Szerintem most már nagy rész bankkártya. Mert én még abban voltam, hogy én még ugye KP-ba kaptam, és nekem akkor lett kártya és bankszámla csinálva, amikor elkezdtem... Az első már nem. Tudod, mikor lett nekem először? Most én visszagondolok, 18 évesen. Leérettségiztem, 18-19, azt hiszem valahogy így volt. Ugye én évvesztes vagyok egyébként, azt hiszem, az 19 voltam akkor. 19-én lediplomáztam, és elindultam a főiskolám. És én vagy egyetemen, és én olyan egyetemre jártam, ahol, ami tandíjas volt, és nem tudom, hát, milyen megfontásban... Szerintem ott már muszáj legyen. Egyetemen kellett, igen, de azon gondolkozik, előtte akkor a fizetés az hogy?
Én is emlékszem, amikor kaptam, mikor az első csomag. Nyilván apával mentem be, kézzel fogva, így, akkor így meg, hogy nyomiskodtam ott. De igen, de az első fizetésemet... De az első fizetésemet nyilván kártyára kaptam én is. Tehát ugye, hogy abból voltak is egyébként felültek, hogy én itt papír... Nem? Nem. Te így zé? És ebben? Igen, anyukámnál dolgoztam, rendesen bejelentve minden és borítékba. Oh shit! Az érdekes amúgy, most így belegondolok, mert utána minden más munkahelyemen. Igen, ezek valószínűleg, mert én is ugye... Meg hát nyilvának. Én is a szüleimnél, ugye apánál dolgoztam, apa hát cége is félig, ugye a félig, hát harmadilag a Feparet, és ugye hát én ott dolgoztam, és de én ott számlára kaptam már. És pedig én ott én 15 éves koromtól dolgozgattam ott így nyáronta, wow. Tehát lehet, hogy 16. Számlára kaptam már magam kettőt. Hát ez az, hogy ezek szerint volt. Tehát hogy azért mondom, most hoppa. Én most nem tudom összemosni, hogy what the fuck was that? Hát nem lehet, hogy a faterére is akkor már kaptad kártékot. Nem, biztos, hogy benne, hogy... 15 évesen már dolgoztál a Pudnál? Igen, úgy kezdődött, 15 évesen én azért dolgoztam ott, mert voltunk egy táborba, és Petivel ugye, ugye Pétert sokan ismertek a régebbi videókból, hogyha úgy vagytok, és angol táborban voltunk, én utolsó, 8-osok voltunk, akkor hány éves voltam? 14. Tesó, 6 évesek ja, az általános, akkor 14 voltam. Én akkor 14-esen dolgoztam először, igen, apánál, de az úgy nézett ki, hogy az ilyen büntetésből, mert lehetett kapni ilyen nem tudom, Balatonon voltunk, és lehetett kapni a parton ilyen, nagyon kiálljon gyújtókat, ilyen flashy volt, ilyen jó dizájnú, meg volt egy LED, és egy mindenféle hülyeséget megvett az ember olyankor, tudod? És akkor így kipróbáltuk, mert mi nem dohányoztunk sokkal ellentétben akkoriban, és akkor így kipróbáltam azt, hogy feljutottam egy zsebit, és kidobtam az erkére, de és elfújtam. Ne. Lementünk ennél teljesen probléma nélkül, és akkor arra jött a tanárnő, hogy így menjünk fel azonnal, mert hogy nem lángolt semmi, csak füstölt. Tudod, mert nem úgy, de tudod, elfújtam, vagy de ráléptem háromszor a rohadt zsebire, és elkezdett füstölni, tudod, mert hogy és ebből beszálltam, mehetünk lévő két gyerek, és egyből jelentette a helyzetet. Merre kell mennünk a hetesen, az egyesen? Jobbra. Jobbra, jó. A vamzerek egyből jelentették, és akkor ki is tettünk balra. És akkor mentünk hazafelé, és akkor mondta, jó, másnap jössz be velem, és akkor szeded a szart, majd jó, rendben van. És akkor ez nagyon jó büntetés volt, én mai napig ezt is szerettem. És akkor utána annyira szedtem a szarszedést, hogy utána már hivatásszerűen nyaranta, már szívesen mentem. Te már erre ráfizettél? Én erre már ráfizettem. Úgyhogy ilyen volt nekem az első, tehát az első melómért, ugye az büntetésből volt, az nem volt fizetés mellett. Tehát azért nem volt pénz. Utána volt azt hiszem egy-két év kihagyásom, valami ilyesmi, és akkor középiskola valamelyik osztályától kezdtem el visszajárni dolgozni, és akkor már én is kártyára kaptam a fizumot. Én nem is kaptam úgy fizetőt, hogy készpénzként, csak így, tehát IKP-ba. Kaptam, nem mondom, ott kaptam. De az úgy tök király egyébként. Tehát az... Ja, meg a futárnál is úgy kaptam. De tényleg, te futárkodtál is, tényleg. És ott meg ugye úgy van, hogy amit kapsz, vevőtől. Boravaló? Nem, vagy amivel fizet ugye. Ja, igen. Azt egész nap nálad van. És akkor úgy valódik le, hogy ami nálad van, plusz még a fizetés. Okay. Ha van. Ja, úgyhogy nagyon kíváncsiak gyerekek nektek a véleményekre, nem a véleményekre, hanem arra, hogy nálatok ez hogy működik, hogy ti, hogyha zseppénzt kaptok, mert pedig valószínűleg kaptok zseppénzt, mert látok néha a köztetek ilyen fiatalabb srácot, akinek olyan cipője van, hogy lefasom magamat. Vagy az, hogy tényleg elmentetek és akkor vettek neked egyet. Tehát azért mondom, hogy nem feltétlenül, hogyha nem is kapsz zseppénzt, akkor ahogy Jobbi mondta... Ez még mindig megy, ez a zseppénzezés. Persze, hogy megy fiatal elmenni bulizni. Ja, és ezt akartam még mondani, hogy a kártya használat bulinál. Például nem tudom, emlékszem, de a legtöbb szórakozó helyen lehet fizetni kártyával, nem? Hát, az is ilyen vegyes. Az is vegyes? Én mindig KP-m. Jó, az biztos viszont, hogyha fesztiválokra mentek, akkor ott csak kártya. A fesztiválon onni... izé van. Ilyen, ja, ilyen pay. Hát attól függ melyikben, nem? Mert valamelyiket ugye támogatja az adott... Szerintem az összesen izé van. Igen? És az hogy néz ki, hogy te azt fel... A KP-t feltöltesz, vagy a kártyádról, vagy KP-t feltöltesz arra a kártyára. Ó, oh, oké. Okay. És akkor már azért sokkal gyorsabb, csak úgy fizetsz, hogy a kártyát odaérinted, és akkor hello. Meg vannak ilyen éttermek is egyébként. Az az elég bedesz. Nem, tehát igazából azt akartam mondani, hogy igen, Robi is, ugye arra akarok visszajutni mindenféleképpen, hogy Robi is mondta, hogy az a biztonságosabb, hogyha kártyát használtok. Tehát, hogy sok KP-val semmiképpen se rohangáljátok szerintem sehova. Legyen nálatok KP is, ha olyan van. Én úgy szoktam csinálni, hogy van nálam mindig egy olyan, mit tudom, 10 000 forint KP maximum.
tényleg bármilyen helyre kell beugranom, ahol kis tételt kell vennem, bármit, tényleg egy vizet kell, akarok venni éppen, mert szomja halok, vagy bármi, vagy tényleg, vagy be akarok menni még egy nyilvános WC-be, tudod, és akkor legyen nálam valami, tényleg 100 forint, vagy valami. Tehát ilyen kis mennyiség KP legyen nálatok, és amúgy meg leginkább kártya. Mert azt tényleg, hogyha azt ellopják, akkor az még azonnal le tudod tiltani. És egyszer nekem volt már ilyen parám, úgyhogy majdnem letiltottam a kártyámat, aztán megtaláltam a szennyesbe. Hányszor kellett kártyámat letiltatni? Igen? Hát én elvesztettem? Nagyon izé gyerek voltam, ilyen szanaszét. Tényleg? Itt azt hiszem kettőt hagytam el, egyet meg eltörtem. Az úgy volt, hogy az hogy? Az eltörés? Aha. Ugye mit tudom, fizettem, tél volt. És sietem edzésre, és a kártyámnak, kabátomnak a zsebébe így belecsúsztattam. Úgy, hogy basszus, hol a kártyám, és tudod, amikor így megfogod a zsebet. És ahogy lenyomultam, és ahogy összenyomtam, hogy ott van, így törtem. Hát már izmos gyerek voltam akkor is, az barokból összetörtem. Úristen, haver! De még a törött kártyát használtam egy ilyen 2-3 hónapig, csak amikor már a harmadik boltban mondták, hogy figyelj már, milyen gyerek, hogy néz ki ez a kártya. Akkor mondtam, hogy akkor kérnék egy újat. Nekem egyszer volt olyan, hogy azt hiszem suliból mentem haza. Itt kezdtem, hogy felmenem, nem? Bejárat, jobbra. Szerintem tovább is be tudok majd menni, nem? Aha. Tehát, hogy nekem olyan volt, hogy suliból jöttem haza, és nem találtam a kártyámat, de tényleg sehol, tudod, amikor felbújtod. Ez olyan undorító para. Nagyon undorító para, olyan, mint amikor a barátodnak nem jön meg. 2-3 hétig legalább akkor. Hát az mondjuk kicsit veszélyesebb szerintem, az amikor 2-3 hétig az, nem jön meg. Az egy hosszabb ott meggondolkozó, hova esod el, tehát. De sohoztább! Az is egy erős para. De sokkal. És akkor tudod, nem tudom, sehol hívom a bankot, hogy elvesztettem, és le kell tiltani, és mondja, hogy biztos, hogy nincs meg sehol. Igen, ez a meg hívjon vissza valami, mondom, jó, rendben van. És akkor megnéztem, és a szennyesben volt, mondom, oh my fucking god. És akkor visszahívtam egy kis idő után, és akkor mondtam neki, hogy megvan, a szennyesben volt, de köszönöm, bontam a vonalát. És nem mondom, bontsad csak, mert annyira szégyen teljes. Igen, ilyen. Az egész bontsad. Oh shit, be van zárva, tesó? Tesó, hát pünköst, vasárnap van. Ma is ünnep van? Persze. Na hát ezt kitaláltuk nagyon, gyerekek. Jó van. Hát akkor... Reméljük, hogy tetszett a videó, nagyon kíváncsiuk a véleményekre, hogy ti nektek, hogy melyik szimpatikusabb, a készpénz vagy a kártya, illetve hogyha zseppénzt kaptok, akkor azt hogy kapjátok. Úgyhogy gyerekek, ezek nagyon kíváncsian várjuk a választ, amiket kérdeztem tőletek. Leírásban egy csomó linket megtaláltok, Robinak az Instagramját is. Na jó van, köszönjünk ki, aztán annyi. Jó. Sziasztok! Kész van!